Most hova hoztál minket? És miért lett más a dual diszkám? Hát kiderült, hogy jogtalanul volt nálad egy olyan fajta dual disk, úgyhogy visszakaptad a régit. Hát ez kurva jó. Na Falcon, akkor mondjad, miről van szó pontosan? Na szóval, arról van szó, hogy segítened kell nekem. De miből kéne segítenem? És miért nem jó más? Meg az újdonsült kis barátod. Mert benned jobban megbízom, mint bárki másba, de ezt már mondtam neked. Jó, akkor mondd, miről lenne szó. Na ez a beszéd, menjünk át hozzátok majd el. Jó, akkor gyertek, menjünk. Nos, Falcon, akkor kezd az elején. Na szóval, van egy sötét klán, akik szörnyű dolgokat csinálnak, és meg kell őket állítanunk, mert ez így nem mehet tovább. De mit csinálnak? Valami fegyvert, mert elpusztítja a világot? Nem fegyverről van szó, valami sokkal rosszabbról. De mi lett rosszabb egy fegyver, mert olyan pusztítja a világot? A Link. Mi az a link? YouTube link, vagy Facebook profil link, vagy milyen linkről van szó? Nem olyan link, attól sokkal veszélyesebb. Igen, Falconnak igaza van. A Link egy új párbajkártya típus, ha úgy tetszik a 6. metódus. Soha nem látott szörnyek, akiknek ki tudja, milyen erejük és hatalmuk van. És mi a tervetek? Hogyan akarjuk őket megállítani? Van valami szuper ötlet, vagy csak úgy oda mentem, hogy állj, vagy lő a mamám, vagy mi? Igen, ez rohadtul nem vicces, vedd komolyan. Emlékezz csak, mi történt az előző párbajunk során. Csak egy szörnyet tudtam megidézni az extra deckemből. Tényleg? De várjál csak, ki volt az a csajban? Hát, erről inkább majd máskor. Most valami másról kell beszéljünk, ami sokkal fontosabb ennél. Eddig nagyjából 5 linklapról tudunk, ami veszélyes lehet. És milyen lapok ezek? Mit tudok egyáltalán róluk? Hát én még sajnos nem láttam egyet se, de Ironnak már volt dolga velük. Hát bizony. Például ott van a Firewall Dragon, egy 2500 támadópontú 4-es linkű lény, hozzá 4 szörnyet kell ugye feláldozni, és azt tudja, hogy ha a nyiláról elmegy egy szörny, akkor megidézhetsz a kezedből egy másikat. De ez nincsen ilyen kikötéshez? Nem, ha elmegy a fieldről, idézel a kezedből egy újat. És van még valami, egy másik szörny, vagy valami, ami úgymond
veszélyes. Hát például ott a Topologic Bomber Dragon, ő is Link 4, de neki már 3000 támadó pontja van. És ő el tud pusztítani minden szörnyet a szörnyzónákban, körönként akár többször is. Még valami? Hát így nagyon én is csak róluk tudok. Az igen. Ez nagyon kemény. De akkor hogyan öltsük meg őket? Nem tudom, majd valamit kitalálok. Látom, hát be is rezeltél. Én mondtam, hogy nem lesz alkalmas a feladatra. Na gyere Falcon, találunk valaki mást, aki jobban tud segíteni. Szóval ti vagytok azok a párbajozók. Hoztam nektek valamit, amivel tudtok is kezdeni valamit. Ne, fogjátok! Mégis mit akarsz, mik ezek? Csak segítek nektek. Ezek az új lapok a papírtokhoz, amivel tudtok is kezdeni valamit az ellenséggel. De lehet akarsz nekünk segíteni? Vagy ez is valami csapda lenne? Különben is. Semmi sincsen ingyen. Mit akarsz valójában? Mondtam már, csak segítek nektek. Na, léptem, vigyázzatok magatokra. Hát, ez elég fura. Egy csávó random ad nekünk egy doboz. Vagy mi lehet? Nem tudom, nyissuk ki. Ezek meg milyen lapok? Ezek azok a linklapok, amiket korábban említettünk. Fú, bazd meg. Ezek még mindig magas. De ezt akkor meg is hogyan használjuk? Tehát Hát a pályáról kell feláldozni egy megfelelő mennyiségű szörnyet, és akkor lehívhatod őket az extrából. és mégis hogyan próbálj ki ezt egyáltalán, hogy működnek-e, vagy... De ezt bízzátok csak rám. Gyorsan létrehozok egy szimulációt, amin tudunk gyakorolni. Na, ez egy jó ötlet, csapassuk. Hát srácok, én erre kíváncsi leszek. Na, ez a beszéd. Akkor induljunk! Bazd meg! Hallod? Baszhattál valami melegebb helyre is. Bocsi. Azt a kurva. Na jó van, akkor megnyitom a portált. Megyek én előre. Rendben, de csak okosan. Nem tudjuk ezek a linklapok vajon mire is képesek. Ne félts te engem, tudok magamra vigyázni. Akkor virtuális párbaj aktiválva. Most csak szivatsz, ugye? Szevasz van. Rég láttalak. Mi a fene? Égő? Ezt nem értem. Na mindegy, hagyjuk is. Már vagy. Rendben. Akkor... Párbaj! Akkor én kezdem. Aktiválom a tuningot. Kézbe veszem a paklinkból, Junk Synchront, ledom a paklink felső lapját, ami egy Boost Warrior. Aktiválok még egy varázslapot. Reinforced Army. Vagyis kézbe veszem a paklinkból, Blue Mountain Battle Spite. Normalizem Junk Synchront. Majd az effektível visszahívom a temetőmből, Boost Warrior. Majd aktiválom a kezemből Blue Mountain Battle Spike képességét. Mivel normalizem egy szörnyet, lehető is, speciálisan. Majd aktiválom a kezemből Doppler Warrior képességét, lehető is, speciálisan. És most Battle Spike és Boost Warrior Link agyonként a mentőbe küldöm őket. Link idézték! Jelenj meg! Izolda! Azt mondom, hogy a képességét. Kézbe veszem a paklimból még egy Bullman is Battle Spite.
Használom izod a második képességét. Kidobok a paklimból egy Equip Spell-t, ami a Living Fossil. Megnéztek a paklimból még egy Boost Warrior. Majd Junk Synchron és Doppler Warrior. Összehangolom. És szinkronidézem Axel Synchron! Majd, mivel Doppler Warrior-t használtam szinkronidézéshez is kezdettem előben, kapok 2 token! Használom Axel Synchron képességét. Kidobom a pakliból Jet Synchron. És csökken egyre a szinten. És most. Axel Synchron. És az egyik token. Összehangolom. A szinkroidézés. Jelenj meg! TG Hyper Iberian! Használom betőben Jet Synchron képességét. Előbb egy napot. És így viszont speciálisan. Majd ő és Boost Warrior összehangolom. Jelenj meg! Formula Synchron! Majd használom Formula és Hyper Iberian képességét. És húzok 2 lapot. Majd Formula Synchron, egy token, összehangolom. És szinkronidézem Martial Metal Martial. Használom a képességet. Temetőmből visszajött Axel Synchron, Iberian miatt. Húzok még egyet. És most a pályán lévő összes szörnyemen mind a négyen linkanyagként a temetőbe küldöm. Linkülézés! Jelenj meg! Szarjunk a Skull Ride! Aztán szarjunk a képesség. Behozok a paklinkba 4 lapot. És visszakerülök a pakli aljára 3. Majd aktiválom a Monster Report. Visszajön vele a temetőmből TG Hyper Iberian. Kijátszom a World és a Super. Visszajön a temetőmből Doppler Warrior. Majd lesmetszelem Crusadia Arboreal. Majd Arboreal és Doppler Warrior szinkrózom. Jelenj meg! Második TG Hyper Iberian. Dopplerből kapok 2 token. És a Hyper Iberian-imat húzhatok egy lapot. Aktiválok még egy tuningot. Kézbe veszem a paklimból Jet Synchron, majd ledobom a paklin felső lapját, ami Quickdraw Synchron. Használom Szarjúdzsa képességet, kezemből lesmetszelem Jet Synchron, majd Jet Synchron. És az egyik tokent összehangolom. Szinkronidézem Celestial Double Star Shaman. A 2 Iberian miatt húzok 2-t. Majd használom Shaman képességet, visszajön Doppler Warrior. És most a 2 Hyper Iberian és Celestial Shaman összehangolom! Francba, most tudod, hogy a Quasart hívja. Tudom, hogy a Quasart számítasz, de megsúgom, hogy nem őt fogom hívni. 12-es szintű szinkroidézés! Jelenj meg! Cosmic Blazar Dragon! Kiélem a pályámon Doppler Warrior, és speciálisan lehívom a kezemből Deathrugo. A Deathrugo, a token, a Doppler Warrior. Összehangolom! Jelenj meg! Morello Savage Dragon! Majd Doppler Warrior miatt kapok 2 token. És használom Savage képességét. Temetőből alácsatolom Izoldát. Jó, köröm végén szettelek 2-t és te jössz. Mi az Isten ez a pakli? Ilyen durva kombó nincs? Ez hihetetlen. Ráadásul 2 másik dolog, amit nem is ismerek. Hát ez remek. Lássuk, miből élünk. Nem valami. Jó, ne hagylám. Hú. Aktiválom a Pendulum Core-t. Eldobom a kezemből Dark Formot és kézbe adok 2 Pendulum Magician-t a pakliból. Állj! Borello Savage Dragonnal megállom! Ez nem volt szép. Darkwood visszahozza magát, mivel nincs szörnyet értelem. Plusz kézbe adhatok egy Supreme King Gate Zero-t. Pendulum zónában akkor Mythical Beast Master Cerberus.
Aktiválom Blazer képességét, kivonom, és negálom. Normál idézem, Harmonizing Magician. Aztán a két pendulum szörnyemet, link idézéset használom. Heavy Metal Fuse Electromite. Használom Electromite képességét. Pakliból extra deckbe bedobom Dragon Caller Magician-t. Aztán a pendulum zónába helyezem Timebreaker Magician. Aktiválom Electromite képességét. Leszedem a pendulum zónámból Timebreakert, és visszaveszem Harmonizing Magician-t a kezembe. Plusz, mivel a pendulum zónámból elpusztult egy szörny, ezért húzhatok egy lapot. A pendulum zónámba rakom Gate Zero-t és Black Fang Magician-t. Pendulum idézés. Az extra deckből megidézem Time Gazer Magician-t és Dragon Caller Magician-t, kézből Harmonizingot és Ghost of Great. Használom Harmonizing képességét. A pakliból megidézem Time Gazer Magician-t. Electromite-ot és Ghost of Great link idézéshez felhasználom. És megidézem Summon Sorceress-t. Harmonizing Magician és Time Gazer Magician összehangolom. Synchroidé. Gyere! Ott egy Meteor Burst Dragon. Hát de mégis ezt hova hívod? A mutatók azok foglaltak. A te szörnyed segített ebben, mivel az én zónámra is mutat egy nyila. Szemétláda, rohagy meg! Igen. Olyan vagy, mint az eredeti égő. Hiába vagy máshol. Attól még elmegy. Meteor Burst effektjével a pendulum zónából felhozom Gate Zero. Aztán Zero-t és Dragon Caller-t egybefordítom. Axis idézés. Jelenj meg! Oddajsz Absolute Dragon! Dawnbreaker és Meteor Burst-et összehangolom. 10-es szintű Pendulum Synchro idézés. Jelenj meg! Nirvana High Paladin! Nirvana képességével a temetőből visszaveszem a Pendulum Colt. Aztán használom Summon Sorceress képességét. Kiválasztom a link mutatóján Absolute Dragont. És mivel ő egy sárkány, ezért hívhatok egy sárkányt a paklimból. Megidézem Odddice Pendulum Dragont. Aktiválom Pendulum zónába Black Fang Magician képességét. Elpusztítom, és lefelezem a Borello Savage támadó pontjait. Csata! Nirvanával megtámad az egyik tokenedet, és ha leütötte, utána megfelezi az életpontjaidat. Szeretnéd te azt mi? Aktiválom, Negate Attackot. És negálom. Szerintem ez volt az utolsó köret. Én jövök. Aktiválom a Raigekit! Vagyis, drága barátom, a pályán az összes szörny megsemmisül. A temetőben aktiválom Absolute Dragon képességét. Mivel elpusztult, az extra deckemből megidézhetek egy Odddice szörnyet. Megidézem Odddice Vortex Dragon. Azt hiszed mi? Aktiválom a Bottomless Trap-holt. Vagyis, bandítsam a szörnyedet. Nem hagyom. Vortex Dragon képessége. Visszakeverek az extra deckből a pakliba egy pendulum szörnyet és negálom a Bottomless Trap holodat. Erre évén ér Borello Savage képessége, és negálom. Oh, ez nem jó. Támadás! Jól van, égő. Akkor most te jössz. Rendben, el sem megyek belőle. Mi a falkon? Na mindegy, ez is jó lesz. Párban! Kezdek. Aktiválom a Dark Magician Circle. Képességével kézbe veszem a Magician Navigation. Normál idézem a Magician's Road-ot. Képességével kézbe veszem az Illusion Magic-et.
Aktiválom az Illusion Magic-et, feláldozom Ródot, és kézbe veszek 2 Dark Magician-t a paklimból. Lefordítok 2 lapot és passzolok. Jó. Akkor én jövök. Húzok. Szóval Dark Magician. Ez nem jelentett problémát a Blue Eyes-omnak. Először is kijátszom Melodit. Majd eldobok a kezembe egy Wildstorm Legendet. És kézveszek a paklimból egy alternatívot és egy Chaos Leviant. Használom Wildstorm képességét. Kézbe veszek egy paklimból a Blue Eyes White Dragon. Aktiválom az egyik lefordított lapomat. Call by the Grave. Kivonom a temetőből a Wildstorm of Legendet és megállom a képességét. Francba! Hát így nagyobb oda a kombom, de... Mutatjuk a kezembe egy hósárkányt. És legyen speciálisan Blue Eyes Alternatív Dragon. Jelenj meg! Blue Eyes Alternatív Dragon! Belépek a Battlefieldsbe! Alternatív! Támadj! Várj! Aktiválom a lefordított lapomat. Magician Navigation. Kézből megidézek egy Dark Magician-t, és pakliból egy Apprentice Magician. Apprentice Illusion Magician képességével keresek egy Dark Magician-t, a Dark Magician Circle-lel pedig banisolom az alternatívadat. Alter! De szemétláda! Ezután aktiválom a temetőben Magician's Road képességét. Feláldozom a Dark Magician-t a pályáról, hogy visszavegyem őt a kezembe. Akkor szettelek 2 napot és te jössz! Húzok. Normál idézem Magician's Road-ot. Képességével kézbe veszem Eternal Soul. Lefordítok egy lapot és passzolok. Én jövök! Húzok! Mutatjuk a kezembe egy hósárkányt. És lévok még egy Blue Eyes Alternatív Dragon! Ácsi! Aktiválom az Eternal Soul. Temetőből megidézem a Dark Magician. Aztán Circle képessége. Vanisolom újra az Altert. Állj! Chainem az Ultimate Breakthrough Distraction! Vagyis, targetom Altert, és nem adok nyilatkozatot, és nem plusz le csatában! Aktiválom a temetőben lévő Magician Navigation képességét. Bannolom onnan, és negálom a csapdádat. És mivel aktiváltam egy csapdát, ezért a Magician of Dark Illusion speciálisan megidézhetem. Jól van. Szettelek egyet és te jössz. Én jövök. Húzok. Apprentice Magician, Magician's Road-ot és a Magical of Dark Illusion Link materiálnak felhasználom. Link idézi! Link Blackluster Soldier! Soldier of Chaos! Aktiválom az Eye of Timaeus-t. Egyesítem a Dark Magician-nek. Francba. Most tudod, hogy az Amulet Dragont fogja hívni. És megidézek egy fúziós szörnyet. Fúziós idézés! The Dark Magician! Aktiválom az Eternal Soul képességét. Temetőből visszahozom a Dark Magician. Aztán a Circle-lel lebannolom a baloldali szetedet. Majd a Dark Magicians képességével a pakliból szetelem az Infinite Impermanence-t. Itt a vége. Üssétek ki! Szinkron! A sárkány! Fúzió! Varázsló! Hogy ment? Ne kérdezd!